magasabban léptem, meg ott benne válik, hogy te is jól láttad, a teljesítő képesség hatalmas. Mondom, nem úgy, hogy akkor teteszem oda, teszem, ennyit tudunk csinálni, ez nem védekezik, de rámesről annak, attól függetlenül le kell szeretni, le kell hosszabbítani a 110 tábját, hogy akkor lesz rá jelenleg, hogy nyugodtan tudnak a képzés előre is dolgozni. Mert ott az, ami veréseljük, azt elmennek el, hogy menjetek a fürdőben, nyugodtan elmennek a rendszerben, hogy ott voltam. Azt mondja, hogy itt van a számokítás, majd a hónap a könnyűen, még nincsenek így átszerelnek, itt mondtam, hogy kiváljál. Ez egy könnyebb. Ezt évig nagyon a másik urat nem túlogítom. jó, csak azért mondom, hogy ne hozzad neki. Jó szerencsét! Mutatok le a kalapátot, tehát én mondtam a telefonban is, hogy rendben van. Nem, mintha meg lennék elégedve vele. Azért Árkő bácsi, nekem egy úr van. Na, Jó gazdának ugye, köszönöm szépen. Csak ugye múltkor a föld alatti volt, most a föld feletti dolgok minden. Lesz valami. Én beférnék-e még hozzátok? Na most jönnek akkor. Egy liter pálinkát adok azért a kőért. Na? 1 liter... Most mondom, 1 liter kékszőlő pálinka. Azért a kőért. Rendben, 1 liter kékszőlő pálinka. Oda mondja azért. Fú, velem. Mutatom meg. Vissza fog menni, ahogy egyszerűen kérni, és megint kinyitják az ajtót, bemegy a megint. Le van takarva most ilyen zsákkal, de ott van egy ilyen kis félcető, ami védi a bányászokat attól, hogy a legúrókőzetesen. Ezt lehet fölcsukni. Csak ott, hogyha azt lehet fölcsukni, akkor, hogyha így van. Most mivel ez mozgásban tud lenni. Mekkora a leghosszabb, amit szabad?
Van külön ember, aki ugye a bányalevegőztetésével foglalkozik, vagy egy személyben minden? Már a van szellőztetési felelős, Fedi bácsi, aki velem szemben. Két kút van. Az egyik az rájuk azt ott lenne a bányárban, és nézd, folyamatos vízszintérzékelő van. Most is be van építve a másik kútba. Milyen mélyen vannak fel? Hát lenne 340 méter mélységben. Hát amikor még jöttünk fel Orosziból, ez mutatta, hogy itt mennyi a vízszint, és hogy van-e olyan leáramlás, olyan drasztikus változás, ami veszélyt jelenthet. Mert innen ugye nem tudtunk a víz miatt tovább menni, külszínre nem hozhattunk úgy vizet, hogy élő vízfolyásba vezessük, és ugye az 5 km hosszon ugye azt alulról csináltuk. És két ponton volt a 2400 méternél, meg itt az 5 kilométernél egy-egy monitoring kút, mindegyikben folyamatos vízszintregisztráló, és ez ki volt vezetve az irodai számítógépre, 10 percenként adta a vízszintet, és hogyha olyan omláshoz értünk, ami vizet tartott, akkor kontrollálni tudtuk, hogy van-e olyan leürülés, ami... Akkor utakérés gyakorlati haszna volt? Volt, de szerencsére nem kellett most úgy mondom, hogy nem kellett vészhelyzet miatt az eredményeket használni. Aha, az jó. Mert az az 5 kilométer, az igazából mondhatni azt, hogy egy kijárat Orosz irányába. Igen. Igaz? Hát ha vala bent vannak 4 kilométer hosszan, ott vagy csak a Károlyak-nál, tehát az 1300 méternél, vagy a nullánál, a kijáratnál tudnának menekülni. Tehát 4 kilométerből majdnem a 3 kilométer az egyirányú kijárat. Tehát hogyha elindul valami innen az 5 kilométerből lefelé, igaz, és kiöntheti az embereket, mint az űrgép. Volt. Igen, mert omlás után nem lehet tudni, hogy itt mi van. Hát villanat. Van az omlás, igaz? Itt van Szent Imre felől a víz, omlás, és mi a bányásznak a feladata? Az omlásnak a megszüntetése. Így van. Ő egyre gyengíti azt a pillért, amit omlás, ami tartja a vizet. Így van. Jó, hogy vízvédelmi fúrásokat is csináltunk minden, de... Na, ez a viklaház. 2 10 tonnás vikla, ez tartja a munkapadot. Tehát... többi, másik 3-5 tonnás, az pedig szerelő vikla. Bírja a gép, elég neki. Honnan lettek beszerezve a zömegép? Tessék? A zömegép honnan lett beszerezve? Nem, ezek, hát, azt mondom, tehát ezek még a mecsekből hozták. Mecsekből, mert ha most azt mondom, hogy a aknamétős szakemberek is ott maradtak legtovább talpon. Tehát az utolsó, most úgy mondom, komolyabb aknamétés az a balinkai volt a 80-as évek közepén, tehát az egy 500 méter mély akna, szénbánya balinka, és azt már nem a bakonyi körzet, mert üzem szempontjából a bakonyi körzethez tartozott, hanem a nagy képzéséhez. Lehet látni a perdefúrójukat, perdefúrójuknak a kicsatlakozását.
Tehát ennek a kicsatlakozását ez a 7. szintre, tehát 50 méter mélységbe lyukaszt rá a zaknára. És ott megy át a függőleges csőhálózatra a zagy nyomvonala. Hát ott bele lehet nézni, mert ott van a felállása. Hát ja, most a víztől nem látszik, de lehet látni. Ebben a csíkokban itt, hogy húz bár. Hát ez Ez állandó személyzetet igényel? Persze, tehát amikor nyilván, hogy be tudjunk avatkozni, hogy akár valamiért megakad a tömegáram. Konferenciaközpont. Telefonon. Az azt jelenti, hogy minden a bányának, minden olyan pontján, ahol hiba lehetőség van. Tehát a 7. szinten, ahol a ferdefúrójogból átfordítjuk a függőleges csőhálózatba, utána az adott szinten, ahol kifordítjuk a harántba, és el tudjuk vinni, illetve a vájvégen, ott egyidejűleg mindenki benne van a rendszerben, és folyamatosan egy-egy ember a kapcsolattartással van megbízva. Mert nem tudni, hogy hol lehet hiba, és akkor, hogyha az agyot meg kell állítani, vagy hogy mikor lehet indítani, leürítés, mosatásnál, mindennél, tehát egy konferencia központ, ide bejelentkezik mindenki, és utána mindenki vonalban marad. Mert hogy volt a kérdés, előírás, vagy pedig ez eleve is így készült volna? Ne, hát erre most azt mondom, hogy Tehát anélkül is... ezt az általunk megalkotott műszakilag lévő előírás, mert az, hogy mi történik, tehát senki nem lát senkit. Igen. És az, hogy ha Mégis valahol tudjuk hiba el, van, hogy ki akkor hol be kell avatkozni, mert egy tömítés szétmehet, vagy Igen. elég az anyag, megtelt, akkor azt nem lehet még egy fél napig utána engedni. Tehát... Van egy zsírúj régi típusú akkumulátoros fejlámpám. Van-e valaki vállalkozó, aki ezt nekem feltölteni? Lúggal meg beüzemelni mindennel? Soha nem találom el a lúgnak a keverését, arányát. Nem tudom, hogy biztos van itt valaki, aki megcsinálja, de hát... Lúgot is hozok, mindet hozok, lámpát is, csak... Ott a kamera, nézzetek bele. A shoulderon a kamera. Ez ilyen norma időt beszáll. Lassú.
Kiszállás így Ennek fényében. Egy a múltkor egyet bankban Én beférnék még hozzátok?